Hűvös köcsög. Az meg. Genci. Szájték, vagy így tudod kinyomni fixkát? Aha. Bazd meg, törjétek össze megint. Most vesz. Ne szúrj, ne szúrj. De ne szúrj, de Robi. A kurva anyára megbaszom te. Bibi. Zolán. Basz meg, mondhatod. Annyi. Jaj! Hárman rászállunk késsel bicskával. Várjál. Tudsz rá mondani egy cigányátkot, és akkor elengedlek. Mi kell neked? Cigányátok. És megérdjél, bátya. Nyomjál rám egy cigányátkot, azt elengedlek. Elsopodok összelőtt a büdös köcsög élet, hogy egy kis kutya rohagyó. Olyan bakkecik vagytok amúgy, hogy basszam az anyátokat teherbe. Üres hastos geci. Basszam az anyádat te. Vigyázz, biztos nézd most a guppi. Vigyázz, nézd a guppi. Jó, nem érdekel. Pedeci. Csábolyáj, és túlsztak, gyere túlsztak, le kifagytál. Gyere bátya, gyere. Bátya, most léptem be. Fejteni, gyere te. Le fogunk Elgabi valakit beküldött letartani, sorsnyomot. gyere. De mondom, most Bába. léptem be, te fiú. Inkább legyünk többen, mint hogy Kivel kevesebben, veszek nem úgy. már megint geci? Hallod, Jó van. hallod, Megyek jössz a túlsztak. székbe, fejé. Gyere már. Nem érdekel. Jössz túlsznak. Jössz túlsznak. Na jó! Tényleg, Biztos nem tudom, mi a basz. én komolyan veszem ezt a szemlemet. Ajjaj. Alapvokál. Hát figyelj, vannak itt valami. Már annyinak valami, hogy látom. Nyisd meg ki nekem ezt a gecit. Fehéreres. Mi az? Csapulj már beléjük. Megszólalt valami, jogos a méházmat. Jogos. Olyan ki vagy. Ah, Hát a faszomat idegesít fel az a csicska majom. Most azért... Nem tudnak, hogy mi lesz. Hogy a gecibe kell ezt vezetni. mit csinálsz? Ajaj. Megint... Igen, mivel ezzel a szarral nem lehet normális. Gyere ide. Ne lőj le. De úgy most el sincs indítva. Nem tudom miért Daráld jelzik. ki őket, piros nukadlik. Daráld ki őket. Elcsved. Gyerekek, Vagy nem tudom, Palin végem. Írjak neki privátba. írja. Mit írjak neki? Várjál már le, mi van, nincs életed? Kurva anyád. Hallgat már, a szádba fogok ezért húdozni most, várjál. Ja, várj, mert nem lehet belőle kiszállni. Na, menjél vissza vele a garást, össze tudod fej belőle. Azért mondtam, hogy jöjjek Ez megy az szellejtőre. admin panasz. Fabi, megy az admin panasz. Én azt mondom, hogyha fejemre. Ja. Úgy vigyázz, hogy megy az admin panasz. A faszom se látta, hogy ez jön. És mit tetsz? Mi van, kutya? Hát maffiásnak az elég indok, hogy előjön, hogy azt mondtam, hogy halljon meg. Már nem azért. Megvan. Tesó, mikor Nem. engem lő, én lövök le valakit, akkor meg már Nem megyek. halt meg. Nem. Lépd már fejbe.
Imádj, mikor... Jó, gyere. Klippel Itt vissza, hogy már legyen meg társam. izé. Figyelj, Dezi van shot. Na, Gabi, te melyik- szúr le azt, én meg ezt. Jó. De nem, Szúr már le! hát de nem lehet lesúrni ezt a köcsögöt. Lefagyasztott a kutya. Eladó, nem kell? Micsoda? Ez eladó, nem kell neked? Oké. Akkor bazd meg a nyárat. Te geci, hogy rohadnál meg! Megölöm, hogy ez egy 30-as, hogy be is vallod, érted? Most nem fogunk veled izélni. Kapsz egy 30-as. Szerintem Jó, az jó, ült le. legyen záróra. Beraklak, jó? Na, bazd meg. Jó. Mondja, Nézzát, ezt még diszolválás lesz egy. Kutya fejét. De miért nem kiküled őket, mindegy. De nem tudok izének, darálják, sokkoljátok le őket a gecibe, hívjátok befele. Mehet a darab. Mehet a... Azt mondok, akit viszednek, izé. Ennyi írjátok már. De most álljatok, ezt még birincseget. Na de jó, valaki! De hogy DMS izé, védett zónába? Mindenki Haver! De Kurva anyátokat. De Hagyjuk már. lányokat keresek négy munkára napi fizetéssel. Szevasz. Mindjárt hívom is. Hopp, fekete lett. Jó, köszönjük amúgy a szépen. kurva anyádat. Ezt nem akarja. Na Dave, lehet itt most disznóvágást tartani? Hát de nem is nézed, hogy mit írok chatbe. Milyen a BMW? Jó, a koca. Koca. Van valami a kocsidban? idióta majd. Mit csinálsz? Te vagy itt mellettem? Nem. Itt vagyok, Te- látod, mit ér a DM? Ja. Ja. Nem. Elveszett buzimat. Robi, mondom, Közöd. Kitaszított ez a világ, dob le a szinteket. Az öreg ordibán passzogat is, a rendőr sincs veled. Mások szemében nem vagyok más, csak kisgyerek, de viseljük el többet, tesó, holnap is kint leszek. Otthon is basztattak, amúgy rángat, de veletek fel tudom dolgozni most a traumákat. Napsütés, tenger és szívás, felhők az égen, de most jobban csúszik a sör, mint